Sziasztok! Ahogy ígértem, az SDBN2 pluszos tokenekről pár szót mondanék. Nem olyan régen hozta a cég nyilvánosságra. Nagyon örültünk a hírnek. Az volt a célja a Sun Money vezetőségének az SDBN2 plusz tokenek bevezetésével, hogy egy kicsit felpörgesse a kettes eladásokat, és az olyan tagokat, akik már korábbról bizalmat szavaztak a cégnek, úgymond megjutalmazza. Ezek a tokenek külön nem megvásárolhatóak, ezeket ajándékba lehet kapni, méghozzá az SDBN2-es tokenek mellé. Tehát a cég nagylelkűen úgy adja az SDBN2 pluszos tokeneket, hogy neked nem kerül plusz pénzedbe. Ugyanis aki az első 100 millió SDBN2-es tokenből vásárolt, az ugyanannyi SDBN2 pluszos tokent kap a Metamask pénztárcájába. Aki az második 100 millióból vásárol, most jelenleg is itt tart az eladás, az minden harmadik token után kap egy darab SDBN2 pluszos tokent. Aki majd a harmadik 100 millióban tud csak vásárolni, az minden ötödik után, és aki a negyedik 100 millióból tud majd vásárolni, az minden hetedik token után fog kapni egy darab SDBN2 pluszos tokent. Ugye azt tudni kell, hogy összesen 400 millió tokent bocsájtott ki a cég az SDBN2-es tokenekből. Most az utóbbi 2 hétben ennek az eladása nagyon felpörgött, nagyon begyorsult az eddigi tempóhoz képest. Úgyhogy arra bíztatlak benneteket, hogy vásároljatok ilyen tokeneket. Most még minden harmadik után kaptok egy ajándék plusz tokent. Hogyha nem akarsz rögtön vásárolni, vagy az eddigi videó nem győzött meg téged, akkor pedig arra bíztatlak és arra kérlek, hogy tájékozódj, nézz utána, és kérdezzél. Mert hogyha később fog neked leesni a tantusz, hogy ez mi volt, és lemaradtál róla, akkor szomorú leszel. Tehát az nem kerül semmibe, hogyha tájékozódsz, az nem kerül semmibe, hogyha megkérdezel, illetve hogyha hivatalos csatornákon utána nézel, hogy ez valójában mi is, hogy működik, és mit tud garantálni, mit tud hozni. Szóval mi is az az SDBN2 pluszos token? A cég az ugye ez egy környezetvédelmi cég, az ENSZ-nek a Global Compact-jában, mivel ennek tagja, elkötelezetten kutatja, és mindig utána jár az olyan innovációknak, ami a környezetvédelmet szolgálja. Az új beruházása is abszolút mértékben hozza ezt az elvárást, méghozzá úgy, hogy a használt gumiabroncsok megsemmisítésével kapcsolatban tudott egy hatalmas nagy előrelépést csinálni a cég. Egy forradalmian új technológiába ruházott be, egy svájci és egy osztrák céggel karöltve, és egy olyan innovációt, egy olyan technológiának a szabadalmát vásárolta meg, ami még nincsen. Pontosan ez a technológia még nem létezett a világon. Hogy működik? Konténereket létesít a cég, a saját tulajdonában maradnak ezek a konténerek. Ezeket a konténereket kiszállítja, ezek mobil konténerek, kiszállítja gumifeldolgozó lerakatokhoz, olyan helyekre, ahol az használt gumiabroncsokat összegyűjtik, és ugye eddig a megsemmisítés az eléggé környezetszennyező módon történt, viszont most ezzel az új technológiával, aminek még egyszer mondom, a kizárólagos tulajdonosa a Sun Money Solar Group, teljesen károsanyag kibocsátás mentesen tudjuk a használt gumiabroncsokat nem megsemmisíteni, hanem alkotó elemeire bontani. Ez azért is fontos, mert dupla haszonnal tudjuk ezeket művelni. Ugyanis egyrészt fizetnek a cégünknek azért, hogy ezeket a gumikat megsemmisíti,
tehát még egyszer mondom, nem megsemmisíti, hanem alkotó elemeire bontja, tehát ezeket a gumiabroncsokat lebontja környezetkímélő módon, és abszolút teljes mértékben tisztán alkotó elemeire bontja. Miből áll a gumiabroncs? Ugye gumiból, fémből és kőolajból, és ez teljes mértékben, 100%-os tisztaságban szét tudja választani, és újra felhasználhatóak lesznek az alapanyagok. El lehet adni a fémet, el lehet adni a gumiport, nem tudom, hogy a kőolajat azt vajon hány dologra lehet hasznosítani, talán ismerős. Szóval a gumiport bekeverik, tehát abból mit lehet újrahasznosítani, játszóterekre, gumiburkolatokat, gumiszőnyegeket, szigetelő anyagokba is bekeverik, illetve aszfaltokba is beszokták keverni. A fémet az hagyd ne mondjam el, hogy mire lehet újrahasznosítani. És lényeg az, hogy dupla haszon van rajta, hiszen egyrészt ugye sok pénzt kell azért fizetni azoknak az embereknek, akik ugye leadják a gumiabroncsot, hogy egy káros anyagot leadnak, ezért fizetnek a Samaninak, hogy ők ezt feldolgozzák. Aztán a feldolgozásból visszamaradt alapanyagot szintén el tudjuk adni. Tehát a cég profitot termel. Egy ilyen konténernek az energiaigényét pedig a saját napelemeink fedezik. Minden konténernek a tetejére vagy az oldalára a pontos elrendezést nem tudom, bocsánat. A lényeg az, hogy mobil konténerekről lévén szó, saját napelemekkel rendelkeznek, és teljesen függetlenül bármilyen hálózati ellátottságtól tudnak működni. 8 óra alatt 5 tonna gumiabroncs feldolgozására alkalmasak ezek a konténerek, és mobilitásuk lévén, hogyha lerakják egy A pontba, ahol van X mennyiségű használt gumiabroncs, mikor ezeket feldolgozza, átrakják B pontba, átmozgatják, és ott is feldolgozzák a gumiabroncsokat. Az SDBN 2 pluszos tokenek ezekből a gumiabroncs feldolgozó rendszer által befolyt összegből tudnak osztalékot fizetni. Na most, mivel a cég annyira nagylelkű volt, hogy ezt teljes mértékben ajándékba adta azoknak az embereknek, azoknak a tagoknak, akik az SDBN 2-es tokenekből vásároltak, most így én előre nem tudom megmondani, hogy ez mennyit fog hozni, mennyit fog termelni, de megmondom őszintén, hogy ez teljesen ajándék, tehát bármennyit fog termelni, én annak örülni fogok, és ez miatt nem is idegesítem magam, hogy mennyi lesz a hozam belőle, majd meglátom, hogy mennyi lesz, és utána örülni fogok neki. Viszont van egy kis apróság, ami nem elhanyagolható, hiszen az mellett, hogy a normál token, az SDBN 2-es token, ugye megbeszéltük az előző videóban, hogy másfél év múlva fog fizetni, 2024 év végétől fog fizetni havonta, addig az SDBN 2 pluszos token 2024 elejétől fog fizetni. Tehát nagyjából fél év múlva már ki fog fizetni minket havonta. Jó, még egyszer hangsúlyozom, nem tudom, hogy mennyi lesz a hozam, nem is foglalkoztat annyira ajándék tokenek lévén, de havonta valamennyi pénzhez már jutunk a befektetésünkből, ami egy hatalmas nagy szó. Tehát nagyon rövid távú befektetés, passzív jövedelmet fog jelenteni, hiszen mindig fog befolyni valamennyi bevétel, és a tokenek által havonta fog kifizetni. Ja igen, talán arról még nem beszéltem, hogy milyen módon lesz a kifizetés. Aki kriptós vonalon mozog, annak nagyon nem kell mesélnem róla. Elég annyit mondok, hogy abba a kriptotárcába fog érkezni a kifizetés, amelyben a tokeneket tároljuk. Tehát egy MetaMask tárcában bizonyos SDBN 2-es tokenek mennyisége alapján minden hónapban megvizsgálja a rendszer, hogy melyik MetaMask pénztárcákban mennyi token van, és azoknak az arányainak, tehát azok tokenek arányában küldi ki a
osztalékos jutalékot USDT formájában. Kriptósok tudják, ez mit jelent? Akik nem tudják, annak elmondom, hogy ez USA dollár stabil coin, tehát ez egy olyan kriptocoin, ami az USA dollárnak az árfolyamával szinte megegyezik, pár cent különbséggel, de kriptovaluta, tehát nem a bankszámládra érkezik a pénz dollár formájában, hanem a kripto pénztárcádba USA dollár stabil coin formájában. Ezt a stabil coint bármikor ki tudod váltani fiatra, tehát készpénzre, euróra, forintra, dollárra, bármire, illetve USDT-vel a világ számos pontján lehet most már fizetni, akár Binance bankkártyát is tudsz igényelni, tehát hogyha a Binance-en tárolod az USDT-idet, akkor azzal a hitelkártyával egyből tudsz fizetni, nem kell átváltanod euróra, nem kell átváltanod forintra vagy dollárra, azzal a bankkártyára érkezik az USDT-t, arra át kell küldeni, és akkor onnantól kezdve bármikor úgy tudsz vele fizetni, mint egy sima bankkártyával. Vagy hogyha Ledgered van, Ledgeren tárolod a tokeneket, akkor pedig egy Ledger kártyát kell igényelned. Szóval a kifizetés az USDT-ben történik, stabilan. Most nem kell megijedni attól, hogy mi lesz akkor, hogyha a dollár bebukik, akkor a cég talál egy másik stabil coint, amiben ki tud minket fizetni. Tehát biztosítva van a kifizetés, a cég a kifizetéseket eddig mindig pontosan teljesítette, 10 éve működik, 10 éve pontosan csinálja a kifizetéseket, úgyhogy nem kell aggódni ez miatt. Aki egy kicsit ez miatt bizonytalan, az keresse meg olyan embereket, akik már több éve foglalkoznak ezzel, több éve innen kapják a fizetésüket, és kérdezze meg tőlük, hogy hányszor volt csúszás a fizetésekben. De mindenképpen kérdezzetek. Tehát, hogyha megkaptátok most ezt az információt, amit elmondtam nektek, de saját magatokban elkezditek megfontolni, és kérdés merül fel bennetek, és megpróbáljátok saját magatok megválaszolni, vagy egy olyan embertől kérdezitek meg, aki nincs benne az üzletben, és semmit nem tud róla, de viszont nagyon okos véleménye van róla, azzal sem juttok előrébb. Hivatalos forrásokból tájékozódjatok, olyan hivatalos emberektől, akiknek erre jogosultságuk van, vagy pedig gyertek el olyan startnapra a Lurdi házba, ahonnan magától a tulajdonostól lehet kérdezni, attól az embertől, aki megalkotta ezt a rendszert, és aki folyamatosan dolgozik benne, aki az alkotó atya, aki az ötletgazdája, és aki a tulajdonosa ennek a rendszernek. Szóval ezt javaslom, mindenképpen nézzetek utána, mindenképpen kérdezzetek, hívjatok, aki tudja a telefonszámomat, hívhat, küldhet messenger üzenetet, mindenkivel fel fogom venni a kapcsolatot, kivétel nélkül minden kérdésre fogok válaszolni, amelyik kérdésre nem tudok, annak utána fogok járni, de eléggé jól képbe vagyok, úgyhogy bátran kérdezzetek. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!